Maga miért loptál a tyúkot? Én nem. Az igazságot mondja? De én megmondom maguknak őszintén, hogy nem megyek, nem mondok, nem voltam sohunk se. Én nem hoztam el semmit, csak egy zsákkot hoztam el, de nem most van. És a nyaka, hol van a nyaka? Én megmondom őszintén, nem nyilatkozok maguknak, csak az ügyvédemnek a jelenlétébe. Na, ígérjét az ügyvédre és mondja, hogy mi történt? Kérem szépen, én megmondom maguknak őszintén. Úgy volt, hogy a fejét belerak. Ott hagytuk a fejét. Jött egy csávó, meglátott, elszaladtunk, és a zsákot elhoztuk a tyúkokat. Én voltam meg a Janó, a Piki meg figyelt. És az a János az hol tartózkodik? A Janó, annak nagyon nagy füle van, bemegy félre arra a József Attila utca 38. Igen? És maga hogy képzelte ezt a tyúklopást? Én megmondom, hogy éhes voltam. Burai Zsolt ott volt a Burai Zsolt? Nagyon éhes voltam. Nagyon. Burai Zsolt ott volt? Azt mondja már kurva életbe! Bocsánat kérek, én megmondom őszintén, én nem nyilatkozok. Csak az ügyvédemnek a jelenlétét. Kapja az ügyvédő! Ki az ügyvédem? Anyám! Nem. Megmondom ki az ügyvédem. Farkas Janó, a nagyszülő. A nagyon nagyszülő. A tyúkokat ő lopta. Én megmondom őszintén maguknak. Tisztelt rendőrök, kalapos rendőrök. A Janó volt meg én. De nem mondom el senkinek. És ki árulta az egészet, ezt a tyúklopást? Azt mondja csak, hogy a bugi kapott egy pofont. Vagy még el egy kicsit, vagy jön vissza. Megmondom őszintén. Akkor A bugi is kapott egy pofont. Megy haza. A bugi is kapott egy nagy pofont. Te hol kéne beszélni Mondom, mindent? a Janó eladta az anyja, mert Minek jön abba hidegházba, jehe? megfőzte az De anyja. most minek? A Janónak az anyja megfőzte. Lehet, hogy nem is lesz